A Kevíz 21 ZRT lett az év vállalkozása. A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Kereskedelmi és Iparkamara küldött gyűlésén nyújtotta át az elismerést a cégnek. Az 1991-ben alakult vállalkozás komplex, mély és magas építést, környezetvédelmi beruházásokat végez, ipari és vasúti létesítmények kivitelezésével is foglalkozik. A vállalat nevéhez fűződik például a nyíregyházi Móricz Zsigmond Színház rekonstrukciója, vagy a Sóstó gyógyfürdői élményfürdő kivitelezése, illetve több megyei útszakasz építése és rekonstrukciója is. Bence Antal cégvezető a vendégünk. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Helyesbítek, ifjabb Bence Antal, hiszen úgy tudom, édesapja alapította ezt a céget. Ezek szerint egy családi tulajdonban lévő vállalkozásról van szó, ami elég nagy múlttal rendelkezik. Igen, édesapám pont 25 éve, vagyis hát az előző év decemberében volt 25 éves a cég. Akkor pár akkori kollégájával alapította ezt a céget. Azóta már per pillanat hárman vagyunk tulajdonosok, apám, az öcsém és én. Jelen pillanatban mind a hárman aktívan dolgozunk a cégben, és ezért volt érdekes, amiről beszéltünk, hogy vajon ez még családi vállalkozásnak számít-e vagy nem, mert mi tulajdonosok egy család vagyunk, de nagyon-nagyon aktív és jól működő menedzsmenttel is már több mint 200 alkalmazottal dolgozunk. Ezek szerint ez a mostani elismerés egy szép megkoronázása az elmúlt 25 évnek. Menet közben is érték hasonló elismerések a céget? Igen, pont mi is gondolkodtunk, hogy vajon miért pont most érdemeltük ki ezt. Én azt gondolom, hogy ennek az évfordulónak lehetett hozzá köze. Nyilvánvalóan egyébként az építőiparnak a menetéből nem pont a tavalyi év volt a legsikeresebb év, mert ha legalábbis a számokat néznénk. Volt egy pár elismerésünk épületekről, meg volt egy pár olyan, de ilyen, hogy a kamara mondjuk ezt így honorálta volt, ez volt az első. Az elmúlt 25, illetve most már 26 évre visszatekintve, milyen szakaszokra lehet bontani a cégnek az életét? Mikor voltak felívelő és nehezebb időszakok? Úgy azt lehet mondani, hogy a 25 év kisebb-nagyobb megingásokkal egy folyamatos növekedést tartalmaz, és mindig volt egy-egy olyan év, amikor nagyon-nagyon kapaszkodnunk kellett, hogy életbe lehessen maradni. És ez mind létszámban, mind árbevételben, mind eredményben, körülbelül ez a kiegyensúlyozott növekedés azért ez követhető. De például ilyen, mint a tavalyi, hogy mondjuk egy 14 milliárdos forgalom visszaesik 5 milliárdra. Tehát ilyenek az néha előfordultak. Na, ilyenkor mondjuk a 200 fővel életbe maradni az úgy néha művészet is. Még abba gondolkodtunk, hogy mondjuk még ennek is lehetett köze ahhoz, hogy a kamera most vette észre a vállalkozásunkat, vagyis hát ez a vette észre, ez kicsit nem helyes kifejezés volt. Mi az, amire a legbüszkébbek az elmúlt 25 évben? Mi az, amire azt mondja, hogy na, ez az épület, ez a beruházás azért ott van a szívem csücskében? Azt lehet mondani, hogy nem biztos, hogy épületet mondanék. Én azt mondanám, hogy ez az állomány, akivel együtt dolgozunk. Nagyon-nagyon kicsi a fluktuáció a cégünknél. És az, hogy gyakorlatilag a magas, vagy az építőiparnak az összes területén, útépítésben, mélyépítésben, magasépítésben, mindenhol fizikai állománnyal is rendelkezünk. Ez adja a cégünknek a nagyon nagy értékét. Hogyha épületeket kellene kiemelni, akkor nyilvánvalóan az, amit az ön is említett, a színháznak az egy nagyon komplex feladat volt, és nekünk ráadásul nagyon új magasépítésbe pont akkor kezdtünk. Útépítésbe is gyakorlatilag a nulláról indultunk neki, és ahhoz képest már autópályaszakaszt is az M43-ason építettünk. Nagyon sok dolog lehet, amire az ember büszke tud lenni, például a kórháznak, a kardiovaszkuláris központnak a felújítása is. Érdekes, a múltkor egy ilyen egészségügyi probléma miatt pont ott kötöttünk ki, és akkor még el is poénkodtunk rajta, hogy hát végül is azt akkor mi újítottuk fel ezt az épületet. Említett mélypontokat is, mi volt az, amire azt mondja, hogy hú, hát azért ehhez nagy huszárvágás kellett, hogy ezt túléljék? A Rákóczi úton van ott egy félbe maradt épület, ami egy pályázatból belekezdtünk. Nagyon sok minden változott, akkor jött be a gazdasági válság, a bank átgondolt az elképzelését finanszírozásról, utána lett egy kormányváltás, ők átgondolták az egész rendszerről az elképzelésüket. Mi nekünk abban benne volt milliárdos nagyságrendű pénzünk, ahol vállalkozókat, beszállítókat ki kellett fizetni.
Na azt úgy, hogy minden egyes kollega beszállító ki legyen fizetve, és mi ezt túléljük, az egy komoly dolog volt. Hogyan sikerült a közelmúlt válságos éveit átvészelni, illetve az építőiparban klasszikus problémának számító körbetartozásokat hogyan tudták egy folyamatos felfelé éveléssel végigvinni? A mi cégünk soha nem tartozik. Nagyon pontosan fizet, és mindig mindenkit kifizet. Ez valószínűleg az alapító, és most már mondhatom a tulajdonosoknak az egyéni személyiségéből adódik. Azt valljuk, aki a munkáját elvégezte tisztességesen, annak jár a pénz. Ugye a mi munkánk jelentős részében közbeszerzéseken elnyert állami beruházásokból adódik. Ott igazából csak azt kellett túlélni, amikor a magyar állam vagy az önkormányzat nem fizetett időre, de azért azt tudni lehet, hogy előbb-utóbb ők mindig kifizetik a dolgokat. Nekünk ez nem volt annyira problémás, ez a rész. Amiről itt korábban beszélgettünk, azt azért időnként lehet érezni, tehát a szakember gárda. Tehát ezt azért érzi az ember, de ahogy említettem, mivel előre gondolkodtunk, és minden egyes területen van saját emberünk, és próbáljuk őrizni őket, próbáljuk fejleszteni, emelni a jövedelmüket, a lojalitásukat, tehát éreztetni a mi lojalitásunkat is őfeléjük, így még azt mondom, hogy minket ez sem annyira, mint esetleg más céget. Mindemellett azért ugye országos probléma az építőiparban a szakember hiány. Egyre inkább a duális képzésekről beszélünk minden szinten, tehát felsőoktatásban is, és a szakképzésben is. Tud-e ebben vállalni szerepet egy ilyen volumenű cég? Mert azt gondolom, nagyon nagy szükség van az ilyen cégek szerepvállalására ebben a helyzetben. Mi eddig ezt megpróbáltuk úgy csinálni, hogy saját magunk, amikor olyan emberekhez jutottunk, az idősebb, tapasztaltabb emberek próbálták tanítgatni, betanítani. Ha találtunk képzést külön, akkor mi ezt megfinanszírozva próbáltuk őket elküldeni még tovább képzésre. Eddig nem szálltunk mi be ilyen jellegű duális képzésbe, egyáltalán nem lehetetlen, hogy nem fogunk ebbe beszállni. Én egyébként abból a szempontból sokkal nagyobb gondnak látom azt a jövedelmi helyzetet, amivel jóval alacsonyabb jövedelmet tud Magyarországon bármelyik építőipari cég kínálni, mint egy osztrák vagy egy német. Milyen jövőképpen rendelkezik a cég? Ahogy említettem, nagyon központi szerepet tölt be ez az állomány nálunk, és nekik a jólétük, nekik a fejlődésük, az ő, hogy nekik is jövőképet tudjunk előtárni és mutatni. Igazából ez lenne. Tehát nyilvánvalóan a 25 évet folytatni szeretnénk, annyi ideig, ameddig tudjuk. Azokat a generációs váltásokat, ami mondjuk apám, én, testvérem, és ez már a kollégáknál is megjelent, kollégáknak a gyerekei, akik támogatásunkkal végeztek el iskolát, vagy egész egyszerűen csak nálunk helyezkedtek el. Ezt továbbra szeretnénk folytatni. Természetesen minden az építőiparban, legalábbis a mi ágazatunkban dominánsan függ attól, hogy az állam milyen beruházási kedvel rendelkezik, és nyilvánvalóan az, hogy a gazdaság mennyire pörög, mert a magánerős kivitelezések azért ez nagy kérdés. Azt gondolom, hogy a mostani felfokozott, nagyon nagy építőipari volumen az azért 2-3 évnél tovább nem biztos, hogy így fog pörögni. És miben gondolkoznak, hogyha hosszú távon gondolkoznak, hiszen eddig is hosszú távon gondolkoztak, ezt támasztotta alá az a fajta filozófia, amiben az emberek megtartásában a humán erőforrás iránti felelősségben gondolkoztak. Igen, hát túlságosan sok lehetőségünk nincs, azt nem tudjuk befolyásolni, hogy mennyi beruházás lesz. Ebből kifolyólag jó érzékkel kell nézni azt, hogy hol kell fejleszteni, hol kell esetleg visszacsökkenteni a létszámot. Ami viszont nagyon-nagyon lényeges, és én ezt vallom teljes szívemmel, az építőipari kivitelezés minőségét kell kimagasló minőségre emelni. Egyrészt azért, mert mindenki megérdemli, hogy első osztályú minőséget kapjon a munkájáért, másrészt, mert az, ami meg tud minket különböztetni esetleg más építőipari cégtől, az, hogyha tudjuk, hogy határidőre, pontosan, kimagasló minőséggel, és ha amennyiben történik valami olyan minőségi probléma, mert az építőiparban az mindig fog, akkor az első szóra ott legyen, javítsa, pótolja, és lássák, hogy lehet rá számítani, mert ő nem megy el, nem változik a név, nem költözik el, nem számolják fel, és ott van, és tudjuk, hogy kit kell keresni. Bence Antal, és gratulálok, ezzel kellett volna kezdenem, gratulálok az elismeréshez. Köszönöm, hogy befáradtál a stúdióba.